Áldás békesség, nagy szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. A mai napon a református bibliolvasó vezérfonalunk által kijelölt új szövetségi igeszakaszból szeretnék egyetlen rövid verset felolvasni. Ez a Máté evangéliumában van megírva a 26. fejezetnek a 13. versében, ami a következőképpen szólít meg bennünket. Bizony mondom nektek, hogy bárhol hirdetik majd az evangéliumot az egész világon, amit ez az asszony tett, azt is elmondják majd az ő emlékezetére. Jézus megkenetésének a történetét olvastuk a mai napon. Azt a történetet, amikor egy asszony oda megy, belép a tanítványi közegbe, és drága olajat önt Jézus fejére. A tanítványok pedig ettől meglehetősen mérgesek lesznek, furcsálják az esetet. És elmondják, hogy micsoda pazarlás az, amit ez az asszony végez. Nem gondoltuk volna talán, hogy 2022-ben ennyire erőteljesen az életünkben jelen lesz ez a szó, hogy pazarlás. Néhány évtizeddel ezelőtt talán szüleink, nagyszüleink elmondásából, vagy éppenséggel, amikor mi magunk átéltük ezt, ott még nagyon is nagy jelentősége volt. Az, hogy mindenből csak a szükségessel bírjunk, az, hogy mindenből csak a szükségeset szerezzük be, és egyáltalán könyörögjünk azért, hogy a szükségeset, ami elegendő a napi élethez, azt az Isten megadja majd nekünk. Manapság viszont azt látjuk híradásokban, sokan vannak, akik menekülnek a háború elől, a félelemben, a rettegésben. És talán nem gondoltuk volna, hogy ilyen összefüggésben ez a szó ismét elő fog kerülni. Hiszen látjuk ezeket az embereket, amikor nincstelenül üres kézzel nekiindulnak a nagy világba. Nem tudják, hogy hova jönnek, nem tudják, hogy miért jönnek. Csak azt tudják, hogy a fegyverek ropogása elől nekik menekülniük kell. És közben pedig a világ megindul és gyűjt. Gyűjt azért, hogy nekik legyen elegendő. És rádöbbenünk. Igenis, bölcsen kell felhasználnunk, amink van. Igenis, meg kell becsülnünk, amink van. Mert lehet, hogy ma ők, de holnap talán mások, akár mi magunk is, ugyanezt átélhetjük. De másik értelemben is újra kellett értelmeznünk ezt a pazarlás szót. Megdöbbenve látjuk, halljuk, hogy előfordulhat 2022-ben, hogy valamiből nem tudunk annyihoz hozzájutni, amennyihez szeretnénk. Korlátozások vannak. Nem lehet szabadon mindent megvásárolni. Nem juthatunk hozzá, vagy ha igen, akkor meglehetősen sokat kell várni rá. Szinte ez minden területen, minden iparágban így van most már manapság. Micsoda nagyot fordult a világ, és micsoda változások történtek benne, amelyben szavakat, érzéseket újra kellett értelmezniük. És itt van ez az asszony, ez a samáriai asszony, aki oda megy Jézushoz azért, hogy bekenje az ő fejét. És a tanítványok pedig rászólnak, szinte megmosolyogják a történteket, és úgy ítélik meg, hogy itt semmi szükség nincsen erre. És közben pedig nem vesznek észre két nagyon fontos jelet. Az egyik jel az, amelyben a tanítványok nem jól értelmezik a történteket, hogy az olajjal való megkenés az a királyoknak járt. Akkor, amikor elindították őt a szolgálatok útján, akkor kenték fel őket királlyá mindenféle olajjal, amikor már megvolt a feladat, mint egy elindításképpen. Menj, mert te vagy a felhatalmazott, menj és te szolgálj. És igazából eszükbe se jut a tanítványoknak, hogy itt most valami nagy dolog történik. Mert Jézus az ő királyságát éppen ezen az úton teljesítette ki. Azon az úton, amelyen hamarosan mi magunk is végigmegyünk, hiszen lassan elérkezik a nagy hét. Azon az úton,
amely felvitte őt a Golgotára, ahol odaadta önmagát, feláldozta saját létét azért, hogy nekünk bűnbocsánatot és örök életet szerezzen. És közben pedig a tanítványok nem veszik észre. A király ott ül mellettük, és most készül, hogy elfoglalja uralkodása színhelyét. És micsoda hátborzongató színhely ez. Uralkodik ott, ahol félelem van. Uralkodik ott, ahol a halál jár. Uralkodik ott, ahol az emberek rettegésben élnek. Uralkodik ott, ahol a bűn mindent meghatároz. Ő ott akar uralkodni. És a másik dolog, amit nem vesznek észre a tanítványok, az az, hogy voltak éppen, ez egy temetési előkészület is lehet. Készülnek már Jézus temetésére. És még ezt sem veszik észre, hogy most valami nagy dolog történik. Most valami egész világot megrendítő esemény zajlik. Pedig Jézus többször elmondta nekik. Vajon mi kellett volna és mennyi kellett volna, hogy a tanítványok mindenre emlékezzenek. És ők nem tettek egyebet, csak kiáltották, hogy pazarlás. De miért is nem volt ez pazarlás? Egyszer egy luxemburgi istentiszteletet követően odajött hozzám egy gyülekezeti tag, és megkérdezte, hogy nem érzem-e pazarlásnak azt, hogy utazik az ember 1500 kilométert egy irányba, azért, hogy egyetlen egy alkalmat megtartson. És elmondtam neki, hogy egyáltalán nem érzem pazarlásnak, hiszen ott, ahol az Isten fia jelen van, oda, ahová Jézus Krisztus küld bennünket, ott nincsen pazarlás. Mert ezért, azért, hogy az ember az ő szolgálatát teljesítse, azért semmi sem drága. Hát erre hív el ma is bennünket a mi Urunk. Tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy a mi szolgálatunkat be tudjuk teljesíteni. Tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy ne érezzük se fáradtságot, se megterhelést, se olyan tényezőt, amely visszafordítana bennünket. Mert az ő szolgálata, az sohasem pazarlásnak a kérdése. Sőt, mindinkább azt lehetne mondani, ott, ahol Krisztus szolgálják az emberek, ott nem, hogy a dolgoknak az elszúrása, az elpazarlása történik meg, hanem ott történik meg mindennek a maga helyére kerülése, és mindennek a maga értékének megadása. Ott, ahol Krisztus szolgálják, az a legnagyobb gazdagság az életben. Adja meg nekünk az örökkévaló Isten, hogy így tudjuk ma is őt szolgálni. Amen. Csendesedjünk el és imádkozzunk. Kegyelmes Istenünk, köszönjük neked, hogy szolgálhatunk téged. És köszönjük neked, hogy nem hiába valóság a mi szolgálatunk. Köszönjük Krisztusunkat, a királyságodat, amelyet kiterjesztettél, nem csak a Golgotára, hanem a mi életünkre is. Kérünk téged, hogy így vezess bennünket tovább. Mutass nekünk utat, és add a mai napunkra is a te áldásodat. Amen.